Sándor, jókétlő szolgája. Szolga voltam, szolga, jókétlő szolgája. Nem mehettem addig én az iskolába, mi a két jó lovat meg nem abrakoltam. S szénából jártam, jól meg nem pakoltam. Evettem, itattam, s míg az abot nyerték. Fölmondtam magamat az aznapi leckét. Iskola után is. Először a pajta, azután jöhetett csak az ántam példa. Sokszor sírdogáltam, emlékszik a jászol. Jaj, csak elnekésem ma az iskolából. Szittam a lovakat, miért esznek oly lassan? Egyszer az egyiket még meg is haraptam. Délben aztán, mire elvár a lovat mérgem, a megbántott lótól bocsánatot kértem. Mert jó barátom volt nekem az a két ló. Nem kellett az ostor, elég volt a jó szó. Igazságos hűtár, voltak mind a ketten. Lépésbe vitek, ha elszenderedtem. Olvasni is tudtam a hátukon ülve, hajóként ringadtak a sigérű fűbe. Megálltak, ha állok, vagy gödörhöz értek. S mint ahogy én tőlük, engedelmet kértek. Prüsszöltek, horkantak, elég volt, ha térdem jelezte az irányt. Bólintottak, értem, becsuktam a könyvet, s csak azt mondtam, rajta! Repültek, mint a nyíl, át a túlsó partra, mert nem csak szolgáljuk, gazdájuk is voltam. Ha sírtam is néha, kedve abrakoltam. De mindez régen volt. Hol van az a két ló?